100 forintért mit tudtak nekem elárulni? Eladni bármit 100 forintért. 100 forintért felkelt valamit? Aha, el szeretném adni 500 forintért. Megér annyit neked? Megnézzük, mennyi van. Vettem egy ütőmágnest 200 forintért, remélem el tudom adni. Mennyibe vennétek meg ezt tőlem? Szia! Hello! Olyanra gondoltam, ha hozok neked klienseket, akkor meg tudunk egyezni, egy X összeget kapok én, a másik meg a téd. Mire gondolsz? Egy minimális összegét cserébe segítetek neked valamit? Most van az a pont bennem, hogy feladom az egészet. Ma Egerben vagyunk. Kíváncsi vagyok, hogy sikerül-e 100 forintból annyi pénzt összegyűjtenem, hogy a kajámot és a szállásomat fedezni tudjam. Szóval maradj velem. Most elmondom a játékszabályokat. Minden ezzel a 100 forinttal kell, hogy kezdődjön. A kajám és a szállásom a mai keresetemből lesz fedezve. 24 óra alatt nem hagyhatom el Egert. Pont 10 óra van, lehet látni, challenge most kezdődik, ma 10-től holnap 10-ig, azaz 24 órán van, hogy ebből a 100 forintból annyi pénzt keresek, hogy a kajámot, illetve a szállásomat tudjam fedezni. Szerintetek sikerül megcsinálnom a challenge-et? Írjátok meg kommentbe. Sokat gondolkodtam, hogy mit csinálhatnék ezzel a 100 forinttal, és arra a következtetésre jutottam, hogy oda megyek full random emberekhez az utcán, és megkérdezem, hogy mit adhatnának nekem el ebben az értékben. Nézzük is meg! Azt viszont elfelejtettem mondani, ha ez nem sikerül, akkor lehetséges, hogy az utcán kell, hogy aludjak. Remélem, hogy sikerülni fog. Csak beleadok mindent. Sziasztok, srácok! 100 forintért mit tudtak nekem elárulni? Eladni bármit 100 forintért. 100 forintért felkelt valamit? Aha. Akár egy toll, vagy öngyújtó. Lehet valami. Én is nézek valamit. Tudod mit? Egy zacskós leves érdekel hát? Nem is tudom. Rikkes Marti. Fullos. Rendben. Köszi. Köszi. Királyok vagytok. Srácok, ez jobban ment, ahogy gondoltam. Hát ez már amúgy fullos. Ezt 500 forintért simán el tudom adni. Hello, szia! Egy olyan kérdésem lenne, hogy egy kisebb összegét cserébe segíthetek neked valamit? Akár most, vagy záráskor, gondolok itt, nem tudom, felsöperni bármit, kisebb összegét cserébe. Igen? Kaphatok egy telefonszámot, és akkor visszajövök zárásakor? Örvendek. Köszönöm szépen. Szia! Jó, most nem volt semmi, amit segíthettem volna, viszont záráskor visszajöhetek és tudok segíteni. Tehát remélem, hogy fogok nyerni egy kis összeget akkor. Menjünk is tovább. Sziasztok, srácok! Mennyibe vennétek meg ezt tőlem? Hát mivel látom, hogy sör. Nem sör, vagy sör. Limonádé. Nem, limonádé. Nem hiszem, hogy van alkohol benne. Nincs benne, de a Mad Scientist az igen? söröket gyár. Na, ezt is megtanultam ma. 500 forint? Nem? Jó van, köszi. Majd akkor még próbálkozok. Hogyha nem jönnének össze a dolgok, akkor meg is találtam az ágyamat. El szeretném adni 500 forintért. Megér annyit neked? Mennyit adsz rá? Megnézzük, mennyi van. Köszi. Én köszönöm. Limonádé a legjobb. Köszi. További szép napot. Sok Ciao. szerencsét. Köszi. Hello. Ciao. Megvan az első 500 forintom. Azért 500, mert csak ezre se volt, tehát felváltottam neki. Van 500 forintunk, tehát most nem haladunk, hanem vásárolunk, viszont itt a közelben láttok egy street workout pályát, szóval megpróbálok edzéstervet eladni azoknak, akik pont edzenek egy minimális összegért, szóval nézzük meg, hát ha sikerül onnan is egy kisebb bevételt nyerni. Az a tervem, egy kicsi demonstrációt, azaz kicsi ízelítőt adok, hogy mit tudok, hogy felkeltsem a figyelmet, és azután megpróbálok eladni egy edzéstervet. Nézzük is meg. Jó, nézzük meg, ki jön egy muscle up. Ez alig. Az a baj, hogy izomlázom van. Jó, nem felejtettem még el. Az agy-izom kapcsolat. Mire képes? Szia! Szia! Régóta vagy itt? Nem régóta. Sűrűn szoktál lejárni edzeni? Hát most kezdem el igazából. Te akkor az elején vagy? Aha, igen. És kell segítség esetleg? Hol? Ja, nem. Akár edzésterbe? Nem. Vagy ilyen fitness
a srác vagyok, volt is egy versenyem, szóval eléggé benne vagyok a fitness világában. Ha szeretnéd, akkor összeállítok egy tök fasz edzéstervet. De van már nekem. Köszönöm. Van? Persze. Csak úgy mondom, hogy eddig terembe, télen járok. De akár terembe is. Én terembe szoktam járni, kevésbé szoktam street workoutozni. De olyan brutál edzéstervet átküldök neked, ami tényleg nagyon drágos. Most így nem tudom, 5000 forintért cserébe odaadom. Nekem is van egy kondis havarom, és én vele csinálom. Ha ezt az edzéstervet megcsinálod, akkor le fog szakadni a karod. De nem akarom. Akkor nem tudok se bérszolgáltatást adni 5000 forintért vagy kevesebbé, akár egy versenyfekvő támasz. És ha én veszítek, akkor én fizetek. Mit szólsz? Biztos, hogy biztos. Nem lehet tudni. Izomlázom van. Nem? Nem? Jó van. Oké. Jó edzést. Köszönöm. Sziasztok! Figyelj, csak hogy lássátok, neked mutatom, ez volt a formám, még most egy fél éve, szóval, hogy tudom, miről beszélek, és ha érdekel, akkor össze tudok nektek tényleg egy nagyon minimális pénzért állítani egy olyan edzéstervet, ami sokkal drágább. Köszönöm szépen, én ebből. Nem? Egy minimális semmiben sem szerepelni. Nem lesztek benne. Nem kell szerepelni, tehát nem lesztek benne, nem szeretnétek. Jó, oké. Jó, rendben. Az előző srácok nem akartak szerepelni benne, szóval tiszteletbe tartjuk ezt, ezért nem is fogjuk betenni az arcukat a videóba. Hát ez a parkos sztori, ez valamiért nem jött össze, igaz, nem voltak sokan. 3 ember próbáltam meg, de egyikkel se jártam sikerrel, úgyhogy visszatérünk az eredeti tervre. Van 500 forintunk, ezt most meg elmegyünk befektetni valamilyen termékbe, amit majd el tudunk adni az embereknek az utcán. Szóval most megnézzük, hogy milyen bolt van a közelben, nem tudom, bolt, beírjuk, hogy bolt, mondjuk ide, Sirály papírbolt. Van 500 forintunk, vissza akartunk menni a régiségbolthoz, hogy vegyünk valami terméket onnan, ami nem tudom, egy tárgyat, viszont hogy jöttünk visszafelé, megláttunk egy költöztető céget, szóval megkérdezem, hogy esetleg nem kell segítség nekik egy kisebb összegért cserébe, szóval nézzük meg. Megkérdezem. Jó napot! Láttam, hogy költöztetnek, esetleg segítség. Megoldjuk, de közben nagyon... Biztos? Figyelj, egy kisebb összegért cserébe szívesen segítek, ráérek, tényleg. Semmi. Biztos? És kipakolni esetleg? Az majd Budaörsön. Ja, Budaörsön? Jó van, rendben. Budaörsön, jó. Úgyhogy itt csak a bepakolás, de nagyon köszönöm. Jó, rendben, gondoltam. Szívesen. Akkor jó munkát. Köszi. Viszlát. Megvan. Ez nem jött össze, a végére értünk ide. Ez sajnos nem sikerült, mert pont a végére értem ide, szóval már felpakoltak mindent, de amúgy ennyi múlott, kicsit hamarabb jövök, akkor egy 5-össel többem lenne mostan, de mindegy, ez van, próbálkozni kell, szóval megyünk hova megyünk? Régiségbolt. Szóval megyünk a régiségboltba, nézzük meg, hát találunk olyan tárgyat, amit el tudunk adni többért. Mi pont a régiségboltba megyek, gondolkodtam amúgy, hogy ott találok olyan terméket, ami sokkal, de sokkal drágábbnak tűnik, amennyi valójában, és azt a benyomást fogja kelteni a következő vevőbe, hogy de jó, ez még a hülyének is megéri. Szóval ezzel a logikával indulok én, remélem, hogy be fog válni, és remélem, hogy jó ez az ötlet, de mindjárt ki fog derülni. Jó, megyünk a régiségbolthoz, vagy felé, és megláttam ezt az edzőtermet, és úgy voltam vele, tökre szimpatikus, meg jól néz ki, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy lesz szükség nekünk egy edzőre, vagy bármi másra, úgyhogy bemegyek, megkérdezem, lehet, szerencsével járok. Szia! Halló, sziasztok! A recepción van valaki? Mit szólsz, ha tartok egy edzést neked? Hát, egy válledzést? jó lenne, de itt nem lehet most. Nem? Nem lehet, mert a kamerán vesznek, úgyhogy nem lehet ide bejönni. Aha, jó van. De most egy 5000-ért neked összerakom. Kijöttünk a teremből, majdnem üres volt, egy srác volt benne, megpróbáltam neki is ugyanúgy eladni egy edzéstervet, nem sikerült. Nem baj, van ez így, minden nem jöhet össze egyből, szóval megyünk tovább a régiségbolthoz, a végre odaérünk, és találok valami jó terméket. Ide értem, szóval most bemegyek, megkérdezem, hogy 500 forintért mit tudnak elárulni, vagy eladni nekem. Jó napot! Hát ez üres. Na mindegy, nézzünk szét, mi van. Olyan kérdésem van, hogy 500 forintért mit tudok megvenni?
Lassan már egy gombóc fagyit sem. Igen? Ilyen csóróságban. 1 millió pengőt tudok ajánlani. Na, mindjárt rá lehet súzni valakire egy 1000-esért. Ettől jobbat nem tudok ajánlani. Ez mennyibe kerül? Ez pont 500 forint. Ha? Hűtőmágnes? Ez nem hűtőmágnes, nem? Nem. Nem. Turistáknak. Mindjárt még körülnézünk, jó? Igen, ez pipa az nem. Hát valamit. Közben leültem, megkaptam egy e-mailt, a belső konzulensem beírta az 5-öst, sikeres is a szakdolgozatom, már csak a megvédés kell. Tök jó, hogy ezt így a mai napon ennél a nehéz challenge-nél így megkapom, legalább egy kis örömhír, ha már olyan sokan visszautasítottak eddig. Most itt egy pár pont mellettünk, ide be fogok menni, és keresek 2-3 olyan terméket, amit el tudok majd árulni. Szóval remélem nagyobb sikerrel járok, mint a másik boltba, ott minden túlározva volt, nem voltak olyan termékek, amire számítottam, szóval ott nem tudtam venni semmit, olyan értékes dolgot, amit mondjuk drágábban tudtam volna eladni, úgyhogy ide jöttem a Spárba, hát itt találok valami jobbat. Ezekre esett a választás, remélem sikerrel járunk. Ezek amúgy sima víz, vagy nem, hát szénsavas. Megvettem ezt a 3 vizet, megpróbálom most eladni, 500 forintért darabját, tehát 500-ból csinálunk 1500-ot, úgyhogy nézzük is meg. Most ugye 3-at vettem, így jobb mutatni az ügyfeleknek, a vásárlóknak, hogy melyiket szeretnék. Szerintem akkor lesz nehéz eladni, amikor egy marad csak az utolsót, akkor ilyen hülyén néz ki, hogy vedd már meg, így legalább jobb. Szóval remélem már azért lesz egy kis sikerélményem. Sziasztok! Van 3 vizem eladó, darabja 500 forint, nem érdekel? Nem. Nem? 300-ért? Nem? 500-ért. Jó. Amúgy hideg, szóval tök jó, úgyis meleg van. Nekem úgy is kell víz. Jó. Jó, köszi szépen, királyok vagytok, sziasztok! Ha kell víz, elnézést, ha kell víz, most vettem 500 forint egyet odaadok. Ja nem, köszönjük, van még nem. Jó van. Az első eladásomból sikerült visszahoznom a befektetésemet, tehát 500 forintot, úgyhogy még ezt a 2-t el kell adjam, egy 500-500-ért, és vagyunk 1500-at. Közben itt van egy könyvcentrum, gondoltam benézek gyorsan, hát találok valami értékes dolgot. Jó napot, jó étvágyat! Ez ami ebben a dobozban van 100 forint? Igen, meg ott a földön, a lámpa alatt a földön, meg kint a földön. Esetleg egy vizet megvásárolt tőlem 500 forintért? Nem? Hát nem sikerült. Meg nem is találtam semmit. Kérsz egy vizet? Hallgatás, beleegyezést. Sziasztok! Csak is tektek eladom. Mit szóltok hozzá? Mennyit adnátok érte? Hát figyeljünk. 50 forint, ez jó? Hello. Jó napot! Gyertek be. Köszönöm. Egy olyan kérdésem van, hogy esetleg én tudok-e neked segíteni bármibe, egy kisebb összegét cserébe. Elég sok mindenhez értek, a plakátkészítés, videógyártás, meg stb. Ha gondolod, csinálok szórólapokat, szétszorom a városba. Most? Ma. Bejöttünk egy játékterembe, hogy megkérdezzük egyik tulajt, vagy a tulajt, hogy egy kisebb összegét cserébe csinálunk neki a szórólapokat, és megdizájnolom, meg végig osztom a városba. Ahogy beszélgettünk, arra következtetésre jutottunk, hogy nem ad pénzt, viszont ad estére szállást. Szóval minden jól sikerül, akkor lehet, hogy estére lesz szállásunk. Cserébe szórólapoznom kell egész nap a városba, hát nem egész nap, de egy 100 biztos, vagy lehet más dolgot, megbeszéljük, még tárgyalás az még mindig folyik, úgyhogy ha az megvan, akkor már egy kicsit nyugodt szívvel fogok hozzáállni a dolgokhoz, meg kicsit most stresszelek, mert olyan sok pénz nem gyűjt össze, hogy szállás meg kajám kijöjjön, szóval ha mostan lenne egy szállás, akkor tök fasz, akkor már csak a kajára kéne gyűjtenem. Szóval nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit hozok ki ebből. Jó, segíts nekem. Hát a sóródat most megnyomod. Nem baj. Bocsi. Nem baj. 2 oldalt megfogod, egy másodperc. Azt a mindenit. Hogy menj előre és sétálj ki szépen, de azért figyelj a lábad alá. Jó. Oké, ó. Azaz, pontosan. Az komoly. Ki a szívére, gyere hátrébb egy picit. Nem is tudsz megtenni. De van egy pajzs. Ha kihajolsz, óvatosan arra szólj ki. Ha kihajolsz,
úgy kihajolsz, akkor nézed. Azt a... Azt a mindenit. Most Ati fogja megpróbálni, hogy milyen ez. Jó, az operatőr. Ati körbevezetett a helyen, most nem a kamerás Ati, hanem egy tulaj, és adott 2 ilyent, egyet nekem, meg egyet most a kamerás Atinak, szóval ezt megiszom, nem ittam ma egész nap, még nem is ettem, és megmutatom. Most 1 óra, szóval lassan éhes kezdek lenni, viszont megbeszéltük vele, hogy nekünk van egy pizzázójuk, és ha csinálok nekik szórólapokat, vagy egy videót, vagy bármi mást, majd jön a következő tulaj is, a másik tulaj, és megbeszéljük velük a részleteket, akkor kapunk ingyen pizzát, de nem ingyen, mert ugye meg fogunk dolgozni érte, illetve még folynak a tárgyalások, és remélem, hogy tudunk a szállást is találni, vagy kapni. Meg is érkezett a pizza, 2. Nagyon meleg. Azt a mindenit. Egyik az Ati, a másik az enyém. Nézzük meg, hogy néz ki. Ez nagyon baba. Jó van. Hát akkor kíváncsi vagyok, hogy az íze is olyan jó, mint ahogyan néz ki, vagy nem. Reggel óta nem ettem, szóval most eszek először. Meg kell mondjam, nagyon jó íze van. Nagyon jó íze van, csak ajánlani tudom, szóval ha szeretnétek egy jó pizzát enni Egerbe, akkor mindenképp a Pizza Home-tól rendeljátok. Szia! Hello. Próbálom eladni fejenként 500-500 forintért. Nem tudom. De nincs ám készpénz. Kártyámon már nincsen semmi. Srácok, tudnátok segíteni? 1050 forintom van összesen. Nem? Senki? Jó van. Úgy nézünk ki. Megpróbáltam megint eladni a 2 vizet, de hát nem sikerült. Szóval megyünk tovább, hát találunk valakit. Csak az a baj, hogy olyan kicsi profit haszon van rajta, hogy több időt elvesz, és szerintem amúgy cégekhez kéne bemenni, hogy segíteni, de ugye viszonylag nagyobb pénzt tudunk kapni, és nem kell mondjuk elköltenem a pénzem arra, hogy vegyek termékeket, hogy eladjam drágában. 2 vizet azért nem olyan egyszerű eladni, szóval megpróbálok még pár embernek, hát ha még egy sikerül, az tök jó lenne, akkor lenne 1000 forintom, addig nagyon rosszul állunk, srácok, tehát nagyon rosszul állunk, tehát konkrétan cash 500 forintom van, 2 vizem, ja, meg amúgy, ha azt nézzük, legalább egy nagyon jót tettem, szóval kaptunk 2 pizzát, szóval azt nézzük, jól is állunk, meg nem is állunk jól, viszont a szállás még mindig nincs meg. Most beültünk egy cukrászdába, az operatőröm elfáradt, keltett neki egy cappuccino. Én nem hihatok, hiszen csak 500 forintom van eddig. Nagyon rosszul állok, fáradt is vagyok, meg úgy unblock, minden bajom van. Most viszont van pár telefonszámom, milyen 4, most felhívom a reggeli srácot, akihez bementem fagyit kérni, úgyhogy fel is hívom, hogy hánykor mehetek hozzá. Nézzük is meg. Remélem válaszol. Jó napot, Dolomiti fagyizó. Jó napot, szia! Reggel voltam a fagyizóban, és megkérdeztem, hogy ha esetleg tudok segíteni nektek zárás után bármibe, asztalok törlésével, vagy bármivel, és mondta a srác, a pultos srác, hogy persze tudok segíteni, és hogy hívjam fel ezen a telefonszámon. Hogy... Ja, hát jelenleg nincs itt, nem tudom, hogyha majd mondom neki, és utána hagy egy üzenetet, az úgy jó. Igen, tökéletes, csak annyit kérdez meg kérlek, hogy mikor mehetnék pontosan, hánykor. Okay, és akkor azt, ha elküldi nekem üzenetbe, az tökéletes lenne. Oké, rendben. Jó, rendben. Köszönöm. Szia. Ja. Most fogok nézni a GPS-en pár helyet, hogy kiket hívhatok fel, hogy menjek segíteni, hiszen már 3 óra, tehát az árás az ilyen 5-6 között fog lenni. Szóval emiatt inkább előre tervezek, előre felhívom, hogy hát valakit meg tudok győzni egy kisebb összegét cserébe, hogy dolgozzak. Jó, közben visszahívtak, és azt mondta a srác, hogy ő félreértette ezt a szituációt, és még csak kell neki a segítség, szóval
nulláról kezdjük megint. Nem baj, nyomjuk. Most van az a pont bennem, hogy feladom az egészet. Több mint 10 éttermet, kávézót, cukrászát, meg mindent összehívogattam, sehol semmi. Ötleteimből is kifogytam. Tehát, hogy így már 3:30 az óra mutatom, 3:30 az óra. Még mindig itt a 2 vizem. Milyen érdekes, hogy az elején még mekkora nagy hype-ol indultam, most meg mennyire lentről indulok. Mindegy, de megpróbálok valamit csinálni. Sziasztok srácok! Van 2 vizem, látom sportoltok, meg minden, úgyhogy szomjasok vagytok, nem? Persze, ki vagyunk fáradva. Köszi, királyok vagytok. Fociztok? Király. Most mentek vagy jöttök? Mentek? Na, jó focit, köszi a segítséget. Sziasztok, ciao. Eladtuk végleg a 3 vizet, tehát 100 forintból most 1500 forintunk van jelenleg, úgyhogy most megyünk és befektetünk. Megint olyasmit vegyünk, amit már könnyebb eladni. Nagyon örülök, hogy eladtam, mert nagyon sokat próbálkoztam. És azt tapasztalom, hogy sokkal jobb érzés úgy kapni valamit cserébe, hogy nagyon sokat próbálkozol. Tehát ennek az 1000 forintnak esküszöm jobban örülök, mint bármi másnak mostan jelenleg. Szóval nagyon durva, hogy ha beleteszed a munkát, és sok elutasítást kapsz, akkor mennyire tudsz örvendeni, ha jön egy sikerélmény. Szóval most megyünk, és veszünk valamit erre az 1500 forintra. Szia! Hello. Olyanra gondoltam, ha hozok neked klienseket, akkor meg tudunk egyezni, egy X összeget kapok én, a másik meg a téd. Mire gondolsz konkrétan? Hát nem tudom. Most így vagy mi? Igen, most a következő körre. Már láttam, hogy 50-kor indul meg. Nem, 30-kor indul. 30-kor? És ha hozok neked? De mire gondolsz, hogy mennyit hozol, vagy mi vagy? Hát nem tudom, egy ember után megbeszélünk, hogy mennyit fizetnél nekem. Következő óra 30-ra itt vagyok. Hogyha akkorra hozol, egy ember után adok egy 100. 400. Mit? 400. És képzeld el, ha többet hozok. Ez win-win szituáció. És néha kell engedni, hogy tudjál nyerni, nem? Hát, akkor viszont nekem nem éri meg, hát hogy érni meg? Tehát 40 ember 4-szer 16 000 forint, 400 forintjával. Érted? Az már azért... Az azért 40 ember, csak nem hozok. Ennyire profi azért nem vagyok. Szóval ettől nem kell aggódni, hogy 40 emberrel ide állítok. De azt nézed, mennyi már a bevétel. Tehát megéri mind neked is, meg nekem is. Mit szólsz 300 forint? Az már nekem sem, meg neked se. No, jó van majd. De akkor hányat, nem tudod, hogy hányat hozol? Csináljunk egy olyant, hogy odadom a telefonszámot, telefont cserélünk, és jelentkezek előtte egy 15 perccel, hogy hányan gyűltek össze. Az a lényeg, hogy azok legyenek itt. De előtte mondom, felhívlak akkor. Jó. Jó? Benne vagy? Benne, na. Csak a 300? 200. 200. Jó, legyen 200. Jó, legyen 200. Jó, akkor megbeszéltük. Szia! Lehet, hogy egy fura kérdésem lesz, de egy minimális összegét cserébe segítetek neked valamit? Záráskor? Bármibe? Akár, nem tudom, elpakolás, meg ilyenek. 20-as, 10-es? Kevesebb is. 5000-ért segítek neked, elpakolok bármit. Mivel tudok segíteni? How can I help you? Mikor zársz? 9-ig. 9-kor zársz? Igen. Ha visszajövök 9-kor, segítek a padokat eltenni. Itt leszek 8:50-kor, az jó? Kaptunk 500 forintot, tehát most vagyunk 2000-en. Úgyhogy tök fasza, megbeszéltem a sráccal, hogy záráskor visszajövök és segítek elpakolni neki a padokat, meg stb. Ja. Találtam egy pékséget, vagy egy boltot, nem is tudom, úgyhogy bemegyek, már látom, még nyitva vannak, és van egy-két termék bent, szóval megpróbálok valamit venni jó értékbe, jó áron, és eladni azt az utca embereinek. Jó napot! Nyitva vannak még? Hogy? Igen? Jó, rendben, köszönöm. Vettem 3 sportszeletet, XL méretet, 400 forintért darabját, megpróbálom 700 forintért eladni, vagy 800 forintért egyet. Sziasztok lányok! Van 3 csokim, ezt el szeretném adni. Mennyit adnátok érte? Nem tudom, van egy 200-asom. Nincs dél? Jó van, köszönöm szépen, sziasztok! Szia! Igen? Na, most még egy belsőkút, most még egy. Már amúgy fasz a háttér. Így, szélére. Így. Amúgy, gyertek középre. Jó.
Begyújjál a lányokat. Kicsit kilógunk a sorból. Teljesen mindegy, pedig a 20 perces interjúban 40 perc lesz, jó. Csináltunk egy kisebb csoportnak, amit tök aranyosak voltak, pár képet, illetve eladtam mind a 3 sportszeletet. Igaz, hogy nagy profitom nem volt rajta, viszont egy minimális volt, 2000 forintot kerestem, emellett még van a 800 forint, tehát összesen 2800 forintunk van. Késő kezd lenni, tehát már fél 7 az óra, illetve minden bolt zárva van, szóval nem tudom, hogy mit vegyek. Jól van, a mai nap folyamán megfigyeltem, hogy nagyon sok biciklis van a városban, emiatt van 2800 forintunk, és egy ilyen 2000 forint értéke van, vagy értékű, tehát 1999 forint, szóval veszek egy ilyent, és megpróbálom eladni 4-5 ezer forintért. Úgyhogy nézzük is meg, hát a sikerrel járok. Ha nem, akkor meg van egy lámpám, szóval akinek meg kell, írjon rám kommentbe, és eladom neki 5000-ért. Vettem egy ütőmágnest, 200 forintért, itt van, remélem el tudom adni, szóval nézzük is. Jó, sikerült eladnom, azaz 500, 600, 1100, 1150 forintért. 400 forintos mágnes. Nem volt más választásunk, szóval kibéreltünk egy szállást, fejenként 8000 forintért. Sikerült összegyűjteni pénzt, úgy még ezzel a 2 lámpából maradtam meg, amit hát remélem el tudok adni a mai nap folyamán, amíg kimegyünk. Bár nem hiszem, mert már sötét van, meg már nincsenek is nagyon emberek kint, de akár holnap reggel, ha meg nem, akkor ez megmarad nekem. Voltak mélypontok, volt olyan pont, mikor abba akartam hagyni az egészet, azt mondtam, hogy hagyom az egészet, inkább hazamegyek, visszamegyek Pestre, de úgy voltam vele, hogy nem az a lényeg, hogy mennyi pénzt keresek, vagy sikerül, vagy nem sikerül, hanem az a lényege, hogy megpróbálom, és jól érzem magamat. Nem mondom, hogy teljes mértékben meg vagyok elégedve az eredménnyel, bár ha azt nézzük, szerintem nem rossz 100 forintból, szerintem ez a challenge Budapesten sikerült volna. Úgyhogy köszi, ha még mindig itt vagy, és végignézted ezt a videót. Ha már idáig elérték, kérlek dobj egy követést, iratkozz fel, egy lájkot, illetve kommentben ne felejtsd el megírni, hogy hova is menjek legközelebb, melyik városban, és még lehet az is benne lesz, hogy ott már nem 100 forinttal kezdem, hanem ezzel. Annyi még, hogy szeretném vonni a tanulságokat, így a mai nap folyamán. Nagyon sok mindent tanultam, megtanultam jobban értékelni a pénzt, és hogy mennyire nehéz úgy pénzt keresni, így, ilyen módon. Ha megvan a kellő kitartás, meg az akaraterő, akkor meg lehet csinálni, és nagyon durva, hogy már így mennyit elértem konkrétan majdnem a nullából, és szerintem, ha lenne egy hetem, meg egy más városban lennék, akkor simán még többet is össze tudnék gyűjteni. Kíváncsi vagyok, hogy te hogy látod az egészet, azt is ír meg kommentbe. Jó, 21 óra 30 perc van, kb. 19 000 lépést tettem meg. Most megyünk ki a városba kicsit, még maradt egy nagyon kevés pénzem, azzal megyünk gazdálkodni, és kicsit élvezzük a mai napot, hogyha már ilyen kalandos volt. Nézzük meg, hogy milyen az esti élet itt Egerben. Láttam nagyon sok jó helyt, meg ilyen bistrókot, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy milyen is. Kevés dolgot tudtunk segíteni neki, későre értem ide, viszont pár dolgot azért tudtam csinálni, hogy ennyi. Nagyon jót aludtam amúgy, már rám fért, mert tegnap reggel 5-kor keltem, hogy érjek le Egerbe, 10-re, vagy hát ilyen 9:30-ra. Kimentünk Attival még az este a városba, ott ugye még megint lejött egy 100 forintos, mert csocsóztunk egyet, de azt megérdemeltük szerintem.
megmaradtam ennyivel, meg van 1550 forintom, azaz -100, 1450 forintom, abból veszünk valami reggelit, és a többit azt meg odadom valakinek, mert ugye 0 forinttal jöttem, 0 forinttal akarok távozni. Ezt megpróbálom eladni, bár nem tudom mennyire járok sikerrel, mert sok időm már nincsen, hogy befejezzem a challenge-et. Én örülök amúgy így összességében, lehetett volna még jobban is teljesíteni, az az igazság, de én úgy érzem, hogy megpróbáltam elég sok mindent, és végül is ez számít, hogy megpróbáltam, és nem adtam fel, hanem végigvittem. Úgyhogy nagyon jó idő van, most hagyjuk el a szállást, amit majd a postaládába be is dobok. Úgyhogy megyünk is tovább, megyünk reggelizni. Fortnite be volt zárva, szóval bejöttünk a Spárba, szóval veszek egy kakaós csigát, és akkor így kb. Ennyi az reggelim. Kereken 200 forint. Közben rájöttem, ez nem is kakaós csiga, hanem pizzás csiga. Elnézést, elfogadja ezt tőlem? Fogadj el. Isten fizette. Isten hallgassa. Köszönöm szépen. Legyen egy szép napja. Viszlát. Ami pénzt összegyűjtöttünk, azt odaadtuk egy olyan embernek, akinek nagyobb szüksége van, mint nekem. Szóval 0 forinttal kezdtük, 0 forinttal fejeztük is be az egész challenge-et. Jó érzés volt. Ha már idáig elérték, kérlek dobj egy követést, iratkozz fel, egy lájkot, illetve kommentben ne felejtsd el megírni, hogy hova is menjek legközelebb, melyik városban. Köszönöm még egyszer, szia!